Sziasztok srácok! A mai videóban ezt a LEGO Star Wars Battle Pack-et fogjuk megnézni, ami most jelent meg augusztus 1-én. De még mielőtt belekezdenénk, szeretném nektek elmondani, hogy csatlakozzatok a Discord szerveremhez, építsünk egy hatalmas közösséget, a linket megtaláljátok a leírásban, illetve, hogyha LEGO-t vagy alternatív LEGO-t szeretnétek vásárolni, ezt a leírásban található affiliate linken megteltitek. Nyilván nektek nem kerül semmivel sem többe, viszont nekem nagy segítség. Ezt nagyon szépen köszönöm, hogy ezt megteszitek, és most nézzük a készletet. Ugye ez a készlet augusztus 1-én jelent meg, nekem sikerült egyből akcióval beszereznem, egyébként olyan 40 euró a LEGO oldalán ez a készlet, 258 darabos, 75, 431-es a kódja, és a 327-eseket kapjuk meg benne, nyilván Super Battle droidokkal és egy Poke droiddal. A készletben 3 darab számozó zacskó található, illetve 2 darab kis építési füzet, látjátok, nem túl nagy, az elsőben a droidokat és ezt a Poke droidot kell összerakni, illetve a másikban a kis lépegetőt, és hát lényegében csak a lépegetőt, meg ezt a kis fegyvert kell benne összeépíteni, ugye ezt tartalmaz a 3 zacskó. És kapunk egy matrica ívet is, aminek abszolút nem örülök, mert utálom a matricákat. Kezdjük egyből a figurákkal, ugye nyilván kapunk belőle 3 darab ilyen B2-es Super Battle droidot, ugye már kaptunk a tavalyi évben is belőlük, ugye ez a újfajta Pearl Dark Grey színben van, nem annyira törékeny, mint a régebbi verziójuk. Ebből kapunk 3-at, ami szerintem tök király, és lehet belőle képíteni a sereget. Illetve kapunk egy Poke droidot, ami szerintem egészen brutálisan jól néz ki. Ez sokkal jobb, mint az előző formája, ami ugye az ATT Walkerhez volt beszerezhető. Ugye ez a másik fajta Poke droid. Ugye nekem is ebből megvan, mivel megvan az a Clone Wars-os lépegető, úgyhogy abból beszereztem. De megnézitek srácok, szerintem ez az új, sokkal jobban néz ki. Szerintem filmhűbb is, vagy sorozathűbb, mondjuk így. Nagyobb ugye a fejrésze, jobban néznek ki a szemei, ugye. Nem tudom, nekem jobban tetszik ez az új fajta, szóval örülök neki, hogy kaptunk belőle egyet, és egészen jó kis buildecske. De egyébként tehát látjátok itt az összehasonlítás a kettő, mennyiben különbözik egymástól. Szerintem ez sokkal jobban néz ki. Úgyhogy ennek abszolút örülök. Nyilván örülök a 3 darab B2-es Battle Droidnak is, aminek viszont nem örülök, hogy ehhez a darabszámhoz kevesebb lett a figura, mint az előző, a tavalyi Battle Pack esetén. Kevesebb lett a figura, drágább lett az ár. Tehát hogy ezt így nem igazán tudom a Legót hova tenni. Mindegy. Nyilván megszoktuk, folyamatosan drágul a Lego. Sajnos ez van, nem tudunk mit csinálni. És menjünk, akkor haladjunk tovább. A klónokhoz kapunk egy ilyen kicsike kis kilövő ágyúcskát, nyilván itt a stat shooter ki lehet vele lőni. Ez is egy kis mini build, azt is elhagyhatnák igazából, annyit nem dob hozzá magához a készlethez. Aztán itt vannak ugye a figuráink, amik szerintem brutál jól néznek ki, brutálisan kidolgozottak, és nézzétek meg ezt a kis vállra érkező kis kiegészítőt, végre nem szövetből, hanem műanyagból megcsinálták, és szerintem baromi jól néz ki. Remélem sokkal több ilyet fogunk kapni, nekem ez nagyon-nagyon tetszik. Nyilván jó lett volna, hogy kapunk a másik oldalra is, vagy nem tudom. Így is nagyon király. Tehát én abszolút örülök neki, pozitívum. Ugye, ha megnézzük a figurákat, a torzójuk, a lenyomatuk, mind egy az egyben ugyanaz, tehát mindegyik ugyanúgy néz ki, ugyanaz a sisak, ugyanaz a torzó, ugyanaz a láb. Viszont van itt nekünk egy figura, aki kap egy kis pisztolyt, illetve távcsövet a kezébe, nyilván ő a kis lépegetőnknek a sofőrje, idézőjelesen. Egyébként megnézitek, tök jó ki van dolgozva a láb és a torzó, szerintem brutálisan jó. Kár, hogy nem adták hozzá ezt a szövetből, vagy akár most már műanyagból is csinálták volna, mind a régi figurák esetében ezt a, nem jut eszembe mi a neve. De tudjátok, mire gondolok ide a derekára ezt a kiegészítőt, szerintem nagyon jól néznek ki, hogyha végre azt visszahoznák. Egyébként nézzétek meg, hátul is kaptunk printelést, a karjára egyik figurának sincs printelés, viszont ha megnézitek, tényleg a torzója, a lába és a sisakja brutálisan jól ki van dolgozva. Nekem nagyon tetszik, jó ez a színesszállítás is, ugye ez a citromsárga, ez baromi jól néz ki. Ugye minden 4 klónunknak mi meglepő módon ugyanaz a klónfeje van, tehát egyfajta arckifejezéssel, de hát klónokról beszélünk, nem várunk mást. Úgyhogy ő az első, ugye a lépegető pilótánk, kapunk 2 ilyen közepes plasterrel, ugye ők is teljesen ugyanúgy néznek ki, viszont más fegyverzetet kapnak, illetve kapunk egy távcsöves fegyverrel, tehát egy nyilván nagyobb fegyverrel, illetve ez újfajta
fejkiegészítővel, ami először a UCS Slave 1-esnél jött be, ugye a Django fejére, most kaptunk ehhez a készlethez is, azt hiszem 2 darabot, igen, azt hiszem 2 darab volt a készletben. Tök jó, nekem sokkal jobban tetszik ez a rangefinder, mint a régebbi, nagyon illik a klónokhoz, illik a sisakjára, kisebb is lett, kicsit olyan jobban is néz ki, tehát hogy más igazából nem tudok róla mondani, tényleg sokkal jobban néz ki. És megnézitek, mennyire jól mutat a figurám. Úgyhogy ezt a 4 figurát kaptuk, és itt van még nekünk ez a kis lépegető. Ugye legutóbb az 501-esekhez kaptunk egy kis lépegetőt, ez nyilván egy kicsit nagyobb volt, mint ez. Sajnos nekem az nincs meg, úgyhogy ezt nem tudom nektek bemutatni ehhez képest, viszont láttam összehasonlító videót, és az egy fokkal nagyobb volt, viszont azt mondják, hogy ez sokkal minifigurábbhoz illő, mert egy kisebb, jobban passzol így a méretarány, meg stb. Úgyhogy szerintem maga ez a kis lépegető is jól néz ki. Örülök, hogy beszereztem, és ha megnézitek, hogy a 327-es felirat az olyan, mintha, ha megfordítjuk, mintha pontosabban Lego felirat lenne. Szerintem tökre tetszik. Nyilván kapunk matricákat, aminek nem örültem, mert nem szeretem felragasztani, és nem is tudom, szépen látjátok itt az óránál, itt van azért kicsit eltérés, nem sikerült túl jól, de hát ez van. Elhagyhatnák már a matricákat, és végre printelhetnék az összes alkatrészt, hogy színben is jobban, mindenben jobban passzoljon. Úgyhogy maga a lépegetőnk szerintem jól néz ki, nyilván ide be tudjuk ültetni a figuránkat, kivesszük a fegyvert meg a távcsövet a kezéből, beleültetjük a minifigurát, és ráültetjük, nem beleültetjük, bocsánat, a lépegetőre, és nézzétek meg, tök jól néz ki rajta. Nyilván hátulra ide föl lehet rakni a kis kiegészítőit, a fegyvert, illetve a távcsövet, föl lehet rakni a lépegetőnek a végére. Így felhelyezhetjük, nyilván bármelyik klónt ráültethetjük, most ez igazából teljesen jelentéktelen, de elmetek ez való ehhez a lépegetőhöz. És akkor itt az orrára kapunk egy állítható ilyen kis kilövőt, ami szerintem nagyon csúnya, ezt bőven el is lehetne hagyni, és valami kis épített fegyvert rátenni, nyilván ezt meg lehet mókolni, lehet róla kapni, és akkor szerintem jobban néz ki, mint ez a ormótlan kilövő itt a lépegetőnek az orránál. Nyilván a lépegetőnek a lábait tudjuk mozgatni, így itt is mozog, és illetve lent úgymond a lábfej részét is lehet mozgatni a lépegetőnek, tehát be tudjuk állítani a mozgó, tehát egy fotózásra be lehet simán állítani, úgyhogy mint hogyha mozogna. Úgyhogy igazából magával a részleteivel meg vagyok elégedve, az képest, hogy mennyi elem van benne, szerintem egészen részletes, tök jól néz ki, tényleg nem tudok róla úgymond rosszat mondani a matricákat kivéve. Ide kaptunk egy egyetlen printelt alkatrészt, nyilván ez a kezelőpanel, vagy nevezzük, hogy akarjuk, úgyhogy én alapvetően meg vagyok elégedve. Nyilván az árával, amivel sokan nincsenek megelégedve, és nekem is ugye problémám, hogy azért brutálisan túlárazott már ez a Star Wars téma. Nyilván, hogyha kifogtok egy akciót, vagy szisztematikusan akciót kerestek, akkor nyilván be lehet szerezni olcsóbban. Nekem is sikerült 10 euróval olcsóbban beszerezni rögtön a megjelenés napján, úgyhogy igazából szerencsém volt. Úgyhogy srácok, hogyha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, kommentbe írjátok meg a véleményeteket a készletről, illetve a videóról, illetve leírhatjátok a gondolataitokat is. Köszönöm szépen a figyelmet, további szép napot nektek, sziasztok!